Which is one or more of practical things which Guy recommends to those people who didn't read the personal Croatia booklets, but they wish to reach the eidetic state? What is the first step to start when applying it to everyday life, or maybe to pass it on people so that they can proceed faster on this path? Okay, I will answer the first part. Okay. If you want to become an eidetic being, which is the ultimate goal of this evolution, why don't you start with reading the books and the booklets? Először a kérdés első részével szeretném kezdeni, hogyha te egy ideszai lényé szeretnél válni, ami az egésznek a célja, miért nem olvasod el a könyvet és a köteteket? Read them and reread them and reread them many times. Every time I read them, I understand. It's not a matter of understanding with my mind. It's a matter of integration. I just integrate the not only the information but the consciousness. Olvasd el őket, utána olvasd el őket újra, és utána újra és újra olvasd el őket. Minden alkalommal, amikor én elolvasom őket, egy kicsit még jobban megértem. Ez nem feltétlenül szellemi megértést jelent a fejemben, hanem azt jelenti, hogy jobban tudom integrálni ezt. And then in the booklets you will find lots of examples of what we can do, how we can achieve, how we can behave differently. We have a behavior that we have learned in the old world, but how can we behave differently in the new world? So you can definitely find this in the booklets, in the books and the booklets. És a kötetekben vannak arra példák, hogy hogyan tudunk másképp viselkedni. A régi világban megtapasztaltuk, hogy hogyan tudunk egyféleképpen viselkedni, de most megtapasztalhatjuk azt, hogy hogyan tudunk másképp viselkedni. This being said, I will answer this question by saying that there's a very important, how would I say, the key to opening the door to transformation. A következőképpen szeretnék válaszolni mégis erre a kérdésre. A kulcs ahhoz, hogy megnyissuk az átalakulás kapuját, and the key that we can see on the big picture, for instance, the key we can see the O of the word transformation, and this is the key that opens the door between the old world and the new world. És ez a kulcs rajta van a nagyképen is, az átalakulásban. And this key is a transfer of power. Itt az átalakulás az, hogy átadjuk az erőt. It's a decision. If I do not make a decision to go to Hungary, for instance, I will not go. We have to make a decision to transform our life, definitely. So this is the very first thing to do. Ez egy döntés. Hogyha nem hozok egy döntést, hogy elmegyek például Magyarországra, akkor nem megyek el. Mindenképp hoznunk kell egy döntést. Ez a legelső dolog. And this key is the key that makes a transfer of power from the external authorities, whoever they are. It can be the government, it could be our family, it could be the culture, it could be the way of doing things. The external authorities we transfer this will, the will of those authorities, to the will of the inner authority being the soul. Így a külső hatóságoktól, bárkik legyenek is azok, legyenek az egy kormány vagy egy rossz szülő, át tudjuk adni és át tudjuk venni a hatalmat a benső hatóságunkra, ami nem más, mint a lélek. It is a displacement. We just move it from one place to another. Megfogjuk és egyik helyről átvisszük egy másik helyre.
And what is it? Because it's a displacement of government, but what is it that we displace, that we move, that we transfer? Mit mozdítunk át egyik helyről a másikra? It's the will. Az akaratot. It's the will, the one that makes the decision, the decisional power, direction. Azt, aki hozza a döntést, akinél a döntési hatalom és erő van. And it's the will from our mind. We've been used in the old world. We've been used and we've been taught to control the future, make sure that this doesn't happen or that this happens. Ez annak a régi világi szokásnak a maradéka, hogy arra tanítottak minket, hogy irányítsuk a jövőt, hogy elkerülhessünk mindenképpen valamit, vagy hogy ellenkezőleg mindenképpen megtörténhessen valami a jövőben. Whereas when I make this transfer of power to the soul, the inner authority, which we call the soul, when I make it, I do not control my life anymore. Hogyha megteszem ezt a hatalomátadást a külső hatóságoktól a belső hatóságnak, amit a léleknek hívok, akkor már nem én irányítom az életemet többé. My life, my soul controls my life. It has full control over my life. A lelkem irányítja az életemet. Teljes fennhatósága van a lelkemnek. I give my soul carte blanche, which is full control over my life. Egy üres csekket, vagyis teljhatalmat adok a lelkemnek az életem felett. Not knowing what it is going to be. Anélkül, hogy tudnám, hogy mi lenne az eredmény. Without explanation, the soul does not tell you why or how. Itt nincs magyarázkodás. A lélek nem magyarázza meg neked, hogy miért, vagy hogy hogyan. Without condition. There's no condition. I just obey my soul without any condition. Feltétel nélkül. Nincsenek feltételek. Feltétel nélkül engedelmeskedek a lelkemnek. And without expectation of results. És az eredményekkel kapcsolatos elvárások nélkül. And this is what we call surrender to the soul. Ezt úgy hívjuk, hogy megadom magam a lelkemnek. The feeling I got from the question, and I may be wrong, but the feeling I got is that the person who asked this question wants to move fast on the path of consciousness, self-realization. Az érzés, amit kaptam a kérdésből, és lehet, hogy rosszul érzem, az volt, hogy ez az ember gyorsan akar haladni a tudatosság vagy az önmegismerés útján. Well, this is the way to move fast, is definitely to give free rein to the soul without any expectation of result. Így tudunk gyorsan haladni, hogyha teljes hatalmat adunk a lelkünknek az eredménnyel kapcsolatos elvárások nélkül. With the decision, I add two other D's, like the letter D. A döntés mellé hadd tegyek még másik két dolgot. The first D is determination. A döntés mellé kell még determináció is. I have to be very decided to go through the path and do it, go along the path and go right to the end of the path. Nagyon determinált kell legyek abban, hogy megteszem. Végig megyek az úton. Because as I start changing direction, I mean, when I start the transfer of power, my ego is not happy at all. Mert amikor megteszem ezt a hatalom átadást, akkor az egóm egyáltalán nem boldog. And lots of opposing forces
make me try to make me stop or quit or question or let go or doubt. És nagyon sok ellentétes erő megkérdőjelezteti velem, vagy bizonytalanná tesz, vagy feladásra akar késztetni. So my determination has to be very, very strong. This very, very strong, period. Úgyhogy a determinációmnak nagyon-nagyon erősnek kell lennie. The other D that goes with the decision and determination is discipline. A harmadik D a döntés és a determináció mellett az a disziplina, az önfegyelem. I have to be very vigilant to every time I slip back into the old world. When I say old world, let's be clear that I'm talking about the sheep mode. So when I slip back, because it's easy to slip back, and we do, especially at the beginning. So be very vigilant. As soon as I see it, I stop and I come back into the new world. Legyünk nagyon figyelmesek. Nagyon könnyű visszacsúsznunk a régi világba. És a régi világ alatt a birka módot értem. Nagyon könnyű visszacsúsznunk, és ezért legyünk nagyon figyelmesek. Because becoming a wingmare, first of all, we have to become a sovereign mare. So there are steps. We cannot run unless we have learned to walk. So it's a progressive evolution. But becoming a wingmare requires becoming a mare, period, first to start with, requires not to put something new on, but to remove the old stuff, to remove the wool of the sheep, to stop being what we are not, so that the reality of who we are can emerge. Ahhoz, hogy szárnyas paripák legyünk, először szuverén paripává kell válnunk, tehát vannak lépések. Nem tudunk futni, mielőtt megtanultunk volna járni. Paripává pedig nem úgy válunk, hogy valami pluszt felveszünk, hanem ellenkezőleg megengedjük, hogy azt, ami már bennünk van, felszínre törjön. So it's especially the first part of the path is not easy at all. Az útnak az eleje egyáltalán nem könnyű. It's not easy, and very often people will let go, will just stop or let go or revolt or whatever, because they meet opposition and they don't want to face it. Nagyon sokan ellenállni fognak. Egyszerűen azért, mert ők maguk is ellenállásba ütköznek, és nem akarnak ezzel szembenézni. I compare it to, I used to think that the underground, the basement in my house was clean, there was nothing, no problem. But one day I came down into the basement with a laser, and I started, putting the laser all around the basement, and the rats started coming out. Is it that there were no rats? No, there were rats before, but I didn't see them. Egy nap, ez következő hasonlat jut eszembe. Egy nap lementem a pincémbe, és én azt hittem, hogy a pincém tiszta volt. De vittem magammal egy lézert, és ennek a lézernek a hatására elkezdtek előjönni a patkányok. Ez azt jelenti, hogy eddig nem voltak patkányok? Nem azt jelenti. Eddig is voltak patkányok, csak most már előjöttek a lézer hatására. So this is why when I start this going on this path, vibrations, higher vibrations start coming up, and they just put the light on big fear. I
I thought I didn't have. I didn't know. I was not aware of, and so those fears start coming up, and they show up, and they just invade me, and I don't know how to deal with them, and very often I'm so scared that I'd rather go than face them. Ahogy növekszik a rezgésem, megjelennek a félelmek. És nem is igazán tudom, hogy honnan öntenek el, de azt látom, hogy egyszerűen elöntenek, és nagyon gyakran inkább feladnám, mint hogy szembenézzek velük. So that's the way it goes, and very often people think that their life will become, nice. They will meet the right person, they will have a new job, and they'll be successful, whatever you can dream of. It's just very often it's just the opposite. Ez így történik, bár az emberek meg vannak róla győződve, hogy ha megteszik ezt a döntést, akkor sikeresek lesznek, találkoznak a megfelelő emberrel, vagy megkapják a megfelelő állást. De nagyon gyakran pontosan az ellenkezője történik. So if I could just answer this question in one sentence, the answer is, if you want to move on that path as fast as possible, just surrender to the soul without any expectation of result. Ha egy mondatba kellene válaszolnom erre a kérdésre, akkor azt mondanám, hogy ha olyan gyorsan szeretnél haladni, amilyen gyorsan csak tudsz, akkor elvárások nélkül add meg magadat a lelkednek. Did I answer the question, or is there something else we should add to it? Faster on this path, everyday life, applying it, which is the first step. Well, to start with applying it in everyday life, the first step to apply it in everyday life is definitely the decision I talked about. The decision, definitely. Az első dolog, amit elkezdhetek alkalmazni a mindennapi életben, az a döntés, amiről beszéltem. Mindenképpen a döntés. All right, I think Perfect. that yes. Is there anything else you would like to add to this question? No, I think it's really perfect and we covered everything. Okay. Second question, first in Hungarian, then in English. Melyek azok a foglalkozások, tevékenységek, amelyek passzolnak egy personokráciához? Aminek én gondolkoztam, mind ütköznek az elvvel, ezért örülnék egy listának, amiből ki tudnám választani, amit szívesen is csinálnék. Which activities, occupations, or jobs are in harmony with a personocratia? I had a few in mind, but they are in conflict with the personocratic principles, so I would be happy if there would be a list of activities or jobs that I could choose which one I would actually like to do. Thank you. If I hear you well, personocratia is not a religion. It is not a cult. It is nothing of that kind. It is a consciousness. So there's no I should do or I should not do. No, the answer is to give full reign, full power to your soul and obey your soul. Ha jól értelek, akkor egy dolgot szeretnék kihangsúlyozni. A personokrácia nem egy vallás vagy egy szekta, hanem egy tudatosság. Ezért nincs benne semmilyen olyan, hogy tennem kellene. Egy dolog fontos, hogy teljesen átadjam a hatalmamat a lelkemnek. I'll give you an example that's very current these days. Elections that are happening, just going on, election campaign. The campaign is for elections. Presidential elections is going on in France, and it's very important. Hadd mondjak egy példát. Franciaországban most zajlik az elnökválasztás, és ez nagyon fontos. And personocratia, well, if you, for instance, the sheep will go and vote. The sheep vote for their shepherd. Hadd mondjak egy példát. A birkák mennek és megszavazzák, hogy milyen pásztort szeretnének. This is in the old world. Ez volt eddig a régi világban.
And this is the world we're living in. When I say old world, I'm not talking about the past world. I'm talking about the current world we're living, but that's the old world. Ebben a világban élünk. Nem más világokról beszélek, hanem a múltbéli világról, ami számomra most már a múlt. And this world where we think and behave like sheep. We think we are sheep and we behave like sheep, so we have and we were told that is democracy and that we can choose our shepherd. Itt birkaként élünk, és birkaként gondolkodunk, és elhitették velünk, hogy ez a demokrácia, és hogy mi demokratikusan birkaként megválaszthatjuk a pásztorunkat. So whatever the candidate that is elected, we're still in the old world. Tehát bármelyik jelöltet válasszák is meg, ő még mindig a régi világot fogja szolgálni. How do we behave differently in the new world? Hogyan viselkedünk másképp az új világban? Well, personocratia is not a sheep. She knows who she is, a sovereign mare. A personokrácia nem birka. Ő tudja, hogy ki ő valójában. Egy szuverén paripa. Whom does she vote for? Kit szavaz meg? She votes for her soul. A lelkét szavazza meg. She votes for her soul and she obeys her soul. A lelkét szavazza meg, és a lelké engedelmeskedik neki. This being said, A lelkét szavazza meg, és a lelkének engedelmeskedik. Most, hogy ezt elmondtuk, what should I do? Which is the question. mit tegyek? És erre vonatkozik a kérdés. Well, the answer is inside. It is not outside. A válasz belül, és nem pedig kívül. So if I know that when I am in the consciousness of personocratia, I will not give my power away. I will not give my sovereign power away to somebody else. Amikor a personokrácia tudatosságában vagyok, akkor a szuverén erőmet nem fogom átadni senki másnak. But elections are coming up. De hát jönnek a választások. Should I vote or not vote? Szavazzak vagy ne szavazzak? Well, the answer is inside me. Ask your soul. A válasz bennem van. Tedd fel a kérdést a Your soul- lelkednek. Your soul will tell you what to do. A lelked meg fogja mondani neked, hogy mit tegyél. And your soul and my soul, if I speak it myself, your soul or my soul will tell you what to do. And if it tells me to vote, it will tell me. Then I ask, whom should I vote for? A lelked, vagy a lelkem meg fogja mondani, hogy mit tegyél, vagy mit tegyek. És hogyha azt mondja a lelkem, hogy szavazzak, akkor megkérdezem, hogy kire szavazzak. Does it mean that I'm a bad wing mare? I'm a bad mare? I'm a bad sovereign mare? Ez azt jelenti, hogy én egy rossz szárnyas paripa vagyok? It just means that there's still a sheep. We're in the sheep mode. This is what's going on now in our society. So you know, there's no rule. We cannot make rules, and you have to vote or not vote, or you have to vote for this one or that one. It doesn't work that way. Always go inside and listen. Ask your soul, what should I do? Ez csak annyit jelent, hogy még mindig maradt egy pici birka. Itt nincsenek szabályok. Nem mondhatjuk meg, hogy szavazz vagy ne szavazz. Nincsen semmilyen szabály, ami meghatározná, hogy mit tegyek. And then the second thing is without expectation of results. És aztán a második dolog, hogy eredményekkel kapcsolatos elvárások nélkül. So whatever the candidate that is elected does not matter. Tehát bármelyik jelöltet szavazzák is meg, az nem számít. It will be the best one
for our evolution of consciousness. Az evolúciós fejlődésünk szempontjából a legjobb jelöltet fogják megválasztani. So that the recommendation I could make in this kind of situation is just obey your soul and then have no expectation, don't rejoice or get sad with the results that will come out. Tehát a javaslatom, amit tudnék adni, hogy engedelmeskedj a lelkednek, és ne függj az eredménytől. Ne ünnepeld, vagy legyél szomorú, bármelyik jelölt nyer is. But make sure that you work hard getting out of the sheepfold. This is what matters. De biztosítsd, hogy keményen dolgozol azon, hogy kikerülj a birkaságból. Ez számít. Because you may be happy with the result of the voting result and say, well, okay, the shepherd will do it for me. Mert lehet, hogy boldog vagy egy választási eredménnyel, és azt mondod, hogy rendben, majd a pásztor megteszi nekem. The shepherd will solve the problems, our political problems, our financial problems, our social problems. Majd a pásztor megoldja a problémáinkat, a politikai problémáinkat, vagy a társadalmi problémáinkat. If we have problems, it's because we have given our power away. Ha problémáink vannak, akkor az azért van, mert átadtuk a hatalmunkat. And that we think we're sheep and we behave as sheep. Mert azt gondoljuk, hogy birkák vagyunk, és birkaként viselkedünk. So let's make the decision to become who we really are and move on that path and make it happen. Úgyhogy a legfontosabb, hogy haladjunk ezen az úton, hogy meghozzuk ezt a döntést, és tegyünk meg mindent, amire szükségünk van, hogy ez létre is jöjjön. Does that answer the question? Válasz ez a kérdésre. I think it does, yes. Because we always want to know what we should do or not do. No, no, no. The answer is within, inside, in the soul. As the soul. Mert mindig tudni szeretnénk, hogy mit tegyünk, vagy mit tegyünk, de nem. A válasz bent van. Kérdezd meg a lelked. Amazing. Thank you very much. The third question. First in Hungarian, then in English. Készül-e új könyv, és annak mi lesz a témája? Are you working on a new book? And if yes, what is the topic? Okay, I will. I have completed writing the booklets. That is done. I wrote. I'll just start with the books that are there, and just answer the question right after. I started with the medical mafia, and then 7 years later I wrote, which was the second part of the mafia, which was the non-medical, so which is the second book. What the hell am I doing here anyway? So those two books are part of a trilogy. 3 books, a series of 3 books. Right. And the third one is the next one, but it is not written, and it will not be written before a while. Rendben. Beszéljünk könyvekről. Az Egészségügyi Maffia című könyvvel kezdtem, és 7 évvel később megírtam ennek a folytatását, ami már nem egészségügyi volt. Ez a 2 könyv egy trilógia része. A trilógiának a 3. része még nem íródott meg, és egy ideig nem is fog megíródni. So this answers the question. Not now, and it won't be in the near future, because the second book deals with the sovereign mayor as a consciousness. Ez megválaszolja ezt a kérdést, hogy a közeljövőben nem, mert a második könyv foglalkozik a szuverén paripával, mint tudatosság. And the third book
will talk about the wingmare, but I'm not there yet, so I cannot share my experience yet. So it's not tomorrow that it won't come out tomorrow. És a harmadik könyv a szárnyas paripáról beszél, de még nem tudom megosztani a tapasztalataimat ezzel kapcsolatban, mert még nem vagyok ott. Úgyhogy holnap biztosan nem fog megjelenni. So this goes for the trilogy, but then in the meantime, I have written a series of booklets. Ez szól a trilógiáról, de addig is írtam egy kötet sorozatot. The booklets is the application, how to use it. It's a how-to. They're how-to booklets that are deal with every system, every subject, how it works, and how do we get out of it and behave differently. A kötetek arról szólnak, hogy hogyan használjuk ezt. Mi az, ami történik, és hogy működik, illetve hogyan szálljunk ki belőle. And this series of booklets is an initiative of your father, of Karsi, from Hungary. So it is, I'm delighted that he insisted so much on having them done, on publishing them, because they are an excellent tools, simple, easy to use tools for the path, to go on the path of personocratia. Ez a kötet sorozat az apád Karcsinak a kezdeményezése, és nagyon örülök, hogy magyar kiadóként ilyen álhatatosan kérte ezt tőlem, hogy ezt szeretné olvasni és szeretné kiadni. Ezek eszközök ahhoz, hogy haladhassunk a personokrácia útján. To be more specific, answering the question, I had two additional books about one is the trial of the medical mafia, and the other one was my experience in jail, Madame Guy. The book is called Madame Guy, when I went to jail, and the whole explanation of the law that has to do with it. Hozzátartozik még a könyves beszédemről, hogy írtam még két könyvet. Az egyik az egészségügyi maffia bűnpere, ami leírja, hogy milyen jogi procedúrákon mentem keresztül, amikor elvették az orvosi titulusomat. A másik pedig a Madame Guy, amikor börtönbe kerültem, és az ezzel kapcsolatos jogi folyamatokat írtam le. I may have, down the road, a new book that I would have to write, but it's not there yet, and it may not come before the third book. Az úton lehet, hogy lesz majd még egy könyv, amit majd megírok, de egyelőre még nincs ott, és lehet, hogy a harmadik könyv előtt nem is lesz. For many years, I have been pregnant with a book. Sok évig terhes voltam egy könyvvel. And the title was Stop Making Babies. Ennek az volt a címe, hogy ne csinálj több gyereket. But because I think we have to stop making babies, when I say we have to, again, it's not we have to, I'll be more precise. We have to be aware that when we make babies, we enter into a 20 year of we cannot use it for ourselves. It's dedication. We're dedicating 20 years of our life to our children, and that prevents us from our growth in consciousness. Mert úgy gondolom, hogy nem szabad tök gyermeket nemzünk. Illetve pontosabban fogalmazva, nem szabad, hanem tudatosítanunk kell magunkban, hogy egy gyerekkel egy 20 éves elköteleződés kezdődik el, ahol nem mi vagyunk az elsődleges, hanem a gyerek, és így korlátozódik az, hogy 100%-ig a saját fejlődésünknek tudjuk szentelni a figyelmünket. So what happened is when I wrote when I say I did it with
Mado. She was writing the booklets with me. When I got to the booklet on family, I provided all this information into the booklet, and the baby went away. I'm not pregnant anymore with the book. Amikor írtuk a köteteket Madóval, és szeretném kihangsúlyozni, hogy ő végezte az írás nagy részét, akkor ennek az információnak a nagy részét beleraktam a kötetekbe, és így elment a baba. Most már nem vagyok terhes. So that's about it. That's it. So I'll let you know when I'm ready to write or when I have written a new book. But there's nothing cooking and nothing on the back burner for the moment. Ennyi az összes információm. Egyenlőre nincs semmi takaréklángon. We have written. It was a non-stop writing of the booklets. Because we wanted to get ready before, have all the tools necessary for people before the big turmoil would show up. We're in it, but it could be worse, and people will definitely need those tools, so they are available, and I'm very grateful to all the publishers, including you in Hungary, all the publishers who have translated it and published it in their own country. A könyveket megállás nélkül írtuk, mert azt akartuk, hogy a nagy zűrzavarok előtt, és már végül is most is benne vagyunk a nagy változó időkben, de lehet, hogy ez még erősebben fog változni, hogy ezek előtt meg tudjuk adni az embereknek a szükséges eszközöket. És nagyon hálás vagyok a kiadóknak, és ebbe a magyar kiadó is beletartozik, hogy kiadtátok és terjesztétek ezt a saját nyelveteken. That's it for the new book. Ennyit az új könyvről. Perfect. Next question. First in Hungarian. Én is megélhetnék Alaszkában? Ha jól tudom, ott él. Mit vigyek magammal? Could I also live, survive and make a living in Alaska too? If I know correctly, you live there. What should I bring with me? Well, Alaska, I don't live in Alaska, if that is the situation. I live in Canada. I live in Quebec, the province of Quebec. Just as I mentioned before, we had 1 meter non-stop of snow. It was non-stop. So we could hardly get to our car, walk to our car, to reach the car and to take the snow off the car and get into it. So it's something that can happen in this country. And in the summertime, it gets very warm. But I do not understand pretty well what the question is about. I don't think it has to do with the weather, but I don't know. I do not get the intention in the question. Alaszka, értem a kérdést. Nem Alaszkában élek, hanem Kanadában, Quebec tartományban. Hadd mesélj egy kicsit Quebecről. Itt néhány napja megállás nélkül elkezdett esni a hó, és kb. 30 óra alatt 1 méternyi hó esett. Az autót 2 embernek letakarítani volt 1 óra, eljutni az autóig a háztól pedig egy expedíció volt. Nyáron pedig rettenetesen meleg tud lenni. De azt hiszem nem teljesen értem a kérdést, mert ha jól gondolom nem az időjárásra vonatkozott. Can you help me with that, or you have any idea? My idea would be that is it more personocratic to live off the grid in Canada? Okay. That's my feeling. Kérdezte, hogy tudok-e, van-e ötletem a kérdésnél, és mondtam, hogy ami nekem eszembe jut a kérdésről az az, hogy personokratikusabb-e a rendszerről leválva Kanadában élni?
Croatia is a consciousness that we may acquire, and that's why we have developed books and booklets and all sorts of tools that are available, lots of videos, lots of posters, and so on. So we can learn it. And when I say learn, it's not the proper word. It's not the right word. It's not the learning. It's an integration. In addition to that, there are workshops for people who want to move faster on that path. A personokrácia egy tudatosság. Ezért írtuk meg a könyveket és a köteteket, illetve ezért használunk más rendelkezésre álló eszközöket, videókat és felvételeket, illetve vannak workshopok, műhelymunkák azok számára, akik még gyorsabban szeretnének ebben a tudatosságban előre haladni. I encourage people to attend workshops and then use it in their country, teach it, share it in their own country. Én bátorítom az embereket, hogy vegyenek részt ilyen workshopokon, majd pedig használják fel az ott tanultakat, illetve akár tanítsák ezt az ő országukban. There are people already teaching it and sharing it in their country, in Europe, and I recommend people to attend those workshops. I personally give one 10-day workshop a year in English, one a year in French, in Canada only. And some people who want to know more, they attend this workshop and then they go back home and share it with the others. Vannak, akik már Európában tartanak ilyen workshopokat, és el lehet menni hozzájuk tanulni, és én személyesen évente egy angol 10-napos szemináriumot tartok, és évi egy 10-napos franciát. Akik többet szeretnének tudni, eljönnek ezekre, majd pedig mennek és megosztják ezt a saját országukban. So to be clear, I give one in English at Christmas time, one 10-day workshop at Christmas time, and one 10-day workshop in the summer, beginning of July. And this is definitely a way for people who want to share this, who want to develop, to learn about it, to do it, to move in that direction and share it with others and even teach it to others. This is the way. This is the way to do it. Tartok egy 10-naposat karácsony tájéken, és egy 10-napos tréninget nyáron, és itt ezeken a rendezvényeken lehet tanulni, informálódni ebből, illetve innen lehet meríteni, hogy ezt a saját országotokban is tanítani tudjátok. Sometimes I've seen people, a group of people getting together and sending one person to attend the workshop, and so that person could bring back the information and share it with them. So there are different ways of doing it, but definitely it's important to get together and share the information between you, all of you, between a group, get together regularly, and because it's not easy, especially at the beginning, but even after that, we have to get together, but locally. Olyat is láttam már, hogy összejött egy csapat, és egy embert küldött a 10 naposra, hogy aztán az visszahozza nekik és átadja. Nagyon fontos, hogy összejöjjünk. Persze fontos, hogy világszinten is összejöjjünk, de még fontosabb, hogy helyi szinten is összejöjjünk. I could go, and what I used to do, I did at the beginning, was to go in different countries and do it, give workshops in those countries. But that the goal is that people locally take over and do it themselves locally. We need this consciousness to grow everywhere on the planet, because changes will not come from the top. They will come from individuals.
So we as individuals, we have to transform definitely. Az elején csináltam azt, hogy én mentem több országba, de most már azt látom, hogy eljött az idő ahhoz, hogy ezt átvegyék. Mert a változás sosem felülről fog jönni, hanem helyileg. És ezért azt kell, hogy mi összejöjjünk, és megkezdjük ezt a változást. Does that answer your question? Válasz ez a kérdésre. Yes, I have a feeling that it's okay. All right. Next question. First in Hungarian. Mit tudott a legnehezebben elhagyni a modern életből? What was the hardest thing for you to leave from the modern life? You may laugh as I laugh, but it's giving up the role of being a good mother. Nevethetsz, de nekem az volt, hogy feladjam a jó anya szerepét. It's nothing very, very high, but nothing. No, it's this very basic role, which is so deeply encrusted in every woman. Anyway, it wasn't me. Let's call it this way. Semmi túl magas, nem, hanem valami abszolút alap, ami szerintem benne van minden nőbe, de bennem mindenképp benne volt. When I mentioned earlier getting rid of the sheep, the sheep mode, the sheep, this is what it means. As a good sheep, I was a good mother, whatever it means. Maybe I should ask my children, I don't know. But I thought I was a good mother. Anyway, I did, and as we all do, I did my best to be a good mother. Amikor említettem az előbb a birka szerepet, a jó anyaság is egy ilyen birka szerep. Én megpróbáltam tőlem telhetően a legjobb anya lenni. Nem tudom, hogy sikerült-e, lehet meg kéne kérdeznem a gyerekeimet. Bármit is jelentsen ez, de én igyekeztem jó anya lenni. Nowadays, my children, my reproductions, are not children anymore. Of course not. When they turned 15, 16, in their teens anyway, they became adolescents. I told them, well, you're not a child anymore, so I am not a mother anymore. A gyermekeim, vagyis hát inkább a másolataim most már egyáltalán nem gyerekek, most már felnőttek, de amikor 15-16 évesek lettek, vagyis kamaszok, akkor megmondtam nekik, hogy most már te nem vagy gyerek, én pedig ezért nem vagyok anya. So you can imagine that now I'm a many times grandmother, they are parents, and you know what? I still sometimes worry for my children. Én most már többszörös nagymama vagyok, az azt jelenti, hogy a gyerekeimnek már több gyereke van, és tudod mit? Néha még most is aggódom a gyerekeimért. And it's been the most difficult thing for me, and as a mother and as parents, we do care for our children and we forget that they are sovereign individuals. Ez a legnehezebb dolog, és mindenképpen aggódunk és foglalkozunk velük. Elfelejtjük szülőként, hogy a gyerekeink szuverén egyének. And that they have their own path, their own experiences to live. És hogy megvan a saját útjuk, megvan a saját élményük, amit át kell élniük. Should we be happy with it or unhappy? It doesn't matter. It is not our life, it is their life. Boldogak legyünk ettől, vagy boldogtalanok? Ez nem számít, mert ez nem a mi életünk. Ez az ő életük. So letting go of this role, and of course that meant letting go of everything that had to do with the birthdays, Christmas, the parties, family parties, no more, none of this. It doesn't mean that I don't see them, but I don't see them as children, and I don't make family
meetings or birthdays or whatever. I don't do this anymore. Elengedni ezt, és ez alatt azt értem, hogy elengedni a születésnapokat, családi napokat vagy találkozókat mindenképpen nehéz volt. És ez alatt nem azt értem, hogy nem is találkozom velük. Találkozom velük, de nem mint anya a gyerekeivel. És ezért nincsenek is családi eseményei. As I want to be clear, that doesn't mean not to see them, not to talk to them. No. It means letting go of the attachment to what's going to happen to them or not happen to them. Szeretném pontosítani, ez nem azt jelenti, hogy nem találkozunk velük, vagy nem látjuk őket. Ez azt jelenti, hogy elengedjük a ragaszkodást ahhoz, hogy mi fog velük történni, vagy nem történni. I'll just share a little experience I had recently. I'll just share it with you. My ex-husband passed away early in January, last January. Hadd osszak meg ezzel kapcsolatban egy élményt. A volt férjem meghalt előző januárban. And my children told me that they had great moments with him, and that lots of things were settled, and anyway, their experience with their father when he was dying was great. És azt mondták nekem a gyerekeim, hogy remek élményeket éltek át az apjukkal, és nagyon sok mindent meg tudtak beszélni. Tehát összességében azt mondták, hogy ahogy ő meghalt, az egy nagyon jó élmény volt. When they told me that, my answer was, well, you know that I'm not going to die before I am at least 200 years old, and I hope you won't wait until my death to share with me important things that you would like to share. És erre én azt feleltem nekik, hogy remélem tudjátok, hogy én nem fogok meghalni, mielőtt legalább 200 éves leszek, és ezért arraban bízok, hogy nem fogtok addig várni, hogy megosszatok velem számotokra fontos dolgokat. So I encourage people to solve any secret, any unhappy situation or any resentment or anything that's still hanging out there with your parents or your children, to tell the truth and just loop the loop of your past with your parents. Ezért bátorítok mindenkit arra, hogy osszanak meg mindenfajta titkot a családjukkal, vagy bármi, egyszerűen zárjuk rövidre a dolgokat a szüleinkkel. So to close this question, yes, letting go of the role of a mother, good mother, being a good mother, was the most difficult thing for me in my evolution of consciousness. Lezárni ezt a jó anya szerepet volt a legnehezebb számomra a tudatosságom fejlődésében.